Üdvillő módon mindenkinek! A Laci jó voltából megnézhetünk egy Asun Power MPPT töltésvezérlőt. A 80 amperes verzió van egyébként a dobozban, de hát ugye látszik, gondolom, hogy a 80 amperes van bepipálva. Hát röviden, amit a töltésvezérlőről tudni kell, 12, 24, 36, 48 voltos feszültségeket támogat, bármilyen akkumulátorral lehet használni, azaz zselés, elárasztott, felitatott, lítium és ugye egyedi értékeket is meg tudunk adni. Lássuk, hogy mit rejt a csomagolásunk. Első körben érkezik egy user manual, jön egy ilyen kis hőmérő szenzor, és természetesen maga a töltésvezérlő. Kézbe véve az eszközt, nem egy műanyag házzal állunk szembe, hanem teljesen fém, eleje, hátulja, minden része teljesen fém. Hátul egy masszív hűtőbordát látunk egyébként, tetején 2 darab ventilátort, oldalán nem látunk semmit, csak magát a típust, konkrétan MPPT Solar Charge Controller, iCharger MPPT 8048, a 80 akar utalni a 80 amperre, és egyúttal a címkén szerepel az is, hogy 1200 watt napelemet lehet rákötni 12 voltos rendszer esetén, 2400 watt napelemet 24 voltos rendszer esetén, 3600 watt napelemet 36 voltos rendszer esetén, és 4800 watt napelemet 48 voltos rendszer esetén. Bemeneti oldalon nem vagyunk nagyon elárasztva, alapvetően 2 napelem oldali bemenet van, tehát plusz-minusz, és az akku oldali, tehát fogyasztás kimenet az nincs is, vagy én legalábbis nem látom, itt pedig a hőmérőszenzort kell csatlakoztatni. A legtöbb probléma ezekkel a töltésvezérlőkkel az szokott lenni, hogy nagyon sokan nem tudják értelmezni a beállítási menetrendet, hogy kell ezt beállítani, és éppen ezért vagy rossz beállításokkal használják, vagy rosszul állítják be konkrétan. Ami azt eredményezi, hogy túltöltik az akkumulátort, és ez többször előfordult már egyébként. Esetemben most egy lítium akkuval fogom összekötni, konkrétan lítium vasfoszfát, de ugye ugyanezt alkalmaznánk egy sima lítium-ionhoz is. Tehát kiválasztjuk a lítium beállítást, kiválasztjuk a rendszerfeszültséget, ugye mivel lítium beállítást használtunk, kiegyenlítés már nem is lesz, tehát ki lesz hagyva. Beállítjuk a maximum töltőfeszültséget, a BST felirattal, Boss Charge volt. A Flow Charge volt szintén ki lesz hagyva, és ugye lesz nekünk még egy értékünk, a Boss Recovery Charge. Tehát, hogyha ezt az értéket eléri az akku, akkor kezdi el újra teljesen feltölteni az előző beállított értékre, és körbe is értünk, tehát ez ilyen nagyon-nagyon bonyolultnak hangzik, de egyébként ez annyira nagyon egyszerű, hogy nem kifejezés. A használati vége fele találunk itt egy táblázatot, ahol szintén fel van sorolva a teljesítmény, hogy milyen feszültségen mekkora teljesítményt fogad a töltésvezérlő, és mellette ott van az egyébként, hogy mennyi legyen a minimum feszültség napelem oldalról adott rendszerfeszültségnél. 12 voltnál ez 20 volttól valameddig, hát 150-ig érje, de szerintem az túlzás. 24 voltos rendszer esetén legalább 37 volt legyen, 36 voltos rendszer esetén 50 volt, 48 voltos rendszer esetén 72 volt. Végül is ezek az értékek megállják a helyüket abból a szempontból, hogy ez a 1,5-2-szöröse legyen ugye a napelem oldali feszültségünk, a munkapont, mint amekkora a rendszerfeszültség, hát ez szokott érvényes lenni minden egyes MPPT-re, akkor működik a legjobban. A bekötés meg is történt, tehát kijövünk a pozitív-negatívval, bemegyünk egy megfelelő méretű biztosítékba, biztosítékból bemegyünk ugye az akku oldalra, jelen esetben a napelem oldalból először a teljesítménymérőmbe jövök, és a teljesítménymérőmből megyek a napelem oldali szakaszolómba. Először mindig az akut kapcsoljuk fel. Természetesen, miután meggyőződtünk róla, hogy minden vezeték oda csatlakozik, ahova kell. Nézzük az első indításunkat. Így néz ki. Remélem, hogy látszik is belőle valami, tehát 25,7 voltot mutat per pillanat. 0 amper. Menjünk egyet itt a főképernyőn. 3-as kimenetünk van per pillanat. Ugye gél akkura van beállítva. PV-ből 0 volt jön be. 22 fokot mér egyébként, ez gondolom ennek a hőmérséklete akar lenni. 82% lenne a batéria.
Van még kilowatt érték is, ezt a könyvben nem is mutatta egyébként. Hát és így körbe is értünk konkrétan. Első körben azt mondom, hogy nyomjunk egy hosszú entert, és beállítjuk az akku típusát. Hát én most a lítiumot fogom akkor választani, ha már egyszer van benne lítium opció. Nyomok egy entert, itt kéri gyakorlatilag, hogy hány voltos a rendszer. Megadom neki, hogy 24 voltos. Itt már gyakorlatilag villog nekünk, hogy nincs kiegyenlítés. Tehát nyomok egy entert. Itt van a maximum töltőfeszültségünk. Hadd nézzük akkor, hogy mennyire precíz. 28 voltig fogom csak tölteni. Csepptöltés kimarad, azért villog egyébként, tehát be se állítható. Ja, entert kell nyomni, bocsánat. 26,4, ez amikor újra elkezdi feltölteni teljesen az akut. Maradjon most ez így. És körbeértük lítiumra. És 24 volt, gondolom, akkor hosszú enterrel tudunk kilépni innen. Így van, tehát most már be is vagyunk állítva. Ennyi sok beállítást kellett egyébként alkalmazni. Hát ez kemény. Mondjuk, hogy honnan veszi, hogy 82%-os most az akku, azt én el nem tudom képzelni. De itt akkor a feszültséget mutatja, az aktuális akufeszültségünket, és hogy hány amperrel töltődik. Itt maga a kimenetet mutatja. 3-as kimenet van, gondolom azt hiszi, hogy este van, mivel a napelem oldal le van kapcsolva. Lítium opcióban vagyunk 24 voltos rendszerbe. Hány volt jön a napelemből, hány fokos a készülék. Így 82%-os, és hány kilowatt, akkor ezek nem a kilowattórákat számolja ő, hanem hogy hány kilowattal töltődik az akku. Na de, nekem van itt egyébként egy ilyen kis műszerem, ami pontosan azért van itt, hogy visszaigazoljuk azt, hogy egyformán mérnek-e vagy sem. Felkapcsolom a napelem oldalt. Itt egyúttal már látunk is különböző értékeket. 66 volt, ami bemegy per pillanat. 20 amper. Ez lenyomta rendesen a munkapontot, ez nem gatyázott. Hova lenyomta? Akufeszültségig lenyomta. Na de megegyezett egy 51 voltos munkapontba, 18 amperrel. Tehát majdnem 1 kW-ról beszélünk, 950 watt egyébként. És ő itt is mutatja, hogy 0,9 kW valóban. 27 volton van az akunk, 33 amperrel töltöttünk, közben felleges az idő. Pont most egyébként, amikor már eljutottam idáig, hogy bekössem. És kapásból indul ugye a ventilátor, ami fölfelé szív, végre valahára. Tehát itt beszívja a levegőt, felfele. Nem áll ellen a fizikának. Jó. Hát azt lehet mondani, hogy ez így oké, és 4-es lett a kimenetünk egyébként, ami egyébként azt jelenti, hogy ugye 3-as kimenetünk volt az előbb, amikor nem volt rajta napelem, azt mondja, hogy night mode, no charging, tehát este van. A 4-es az MPPT mód, a 7-es az abszorpciós mód, a 8-as a csepptöltés, hát itt most ki fog maradni nekünk a 8-as, mivel megmondtam neki, hogy lítium akkuval állunk szembe, és ugye most MPPT-be beküldi az összes teljesítményt az akuba, majd amikor a vége fele fog járni, akkor fog átváltani 7-esbe. Na, hagyjuk, hogy töltődjön, ugyanis fér az akuba valamennyi, és akkor megnézzük menet közben hőkamerával, hogy mennyire melegednek át itt az alkatrészek. És ugye ahogy leesett a teljesítményünk, 400 pár wattra, így már gyakorlatilag már abba is maradt a ventilátornak a működése. Hát pont befellegzett. Nem hiszed el egyébként. Ott van valahol a nap. Ott. Pont ott! Ez hihetetlen! Ilyen 700 watt körül már beindul benne a venti. Halknak nem mondanám egyébként, mert sokkal hangosabb ez, mint ezek a variánsok. De mondjuk az nem probléma, ha hűt. Mert legalább nem fog ugye tönkre menni könnyedén. Tehát nyomatjanak a hűtés, ha kéri, ha nem, mondhatni. Tehát azért itt most is egy ilyen 900 watt környékén járunk éppen. Még majd nem indokolatlan lenne, tehát még semmi sem melegedett át. És ahogy leesett a teljesítmény, a fellegek ahogy játszanak, agyba is hagyta az egészet. Úgy néz ki, hogy mindjárt előjön a napocska. Újra felmegyünk ilyen majdnem 1 kW-ig.
és akkor ha tartósan ott is marad, akkor kapcsolok egy kis ampert, hogy legyen címszó alatt. Na akkor, most adunk az érzésnek. Hoppá, 1300 watt egyből. 59 voltos munkapont, 22 amperes áram, 1300 watt, és akkor 48 amperrel töltődik itt gyakorlatilag az akunk, már 50-nel. ,4 kW-ot mond, 1479. Még mindig nem tökéletes a napfény, de már ettől jobb nem lesz, úgy látom. Immáron már hosszabb ideje működünk, konkrétan tartjuk ezt az 1,3 kW-os folyamatos teljesítményt. Már több mint 1 kWh bevándorolt az akuba, hát félbe bőséggel. Ilyen 40-50 amper közötti értékek vannak, hát a felhők, ahogy váltakoznak, mindig váltakozik a teljesítmény is vele együtt. Látható egyébként, hogy a biztosítékom az a határon mozog, éppen csak, hogy elegendő erre a feladatra. Itt látunk olyan melegedéseket, ami nem teljesen optimális, tehát ide vastagabb vezeték kellene mindenféleképpen. Na de a lényeg nekünk most a töltésvezérlő, ami egyébként ilyen 30 fok körül alakul, plusz-minusz 5 fok. Azt mondom, hogy ez teljesen oké, és egy olyan jó erős félgőzzel hajtjuk konkrétan, tehát ez azért teljesen jó. Hát ez a 40 fok, ez már annyira nagyon nem jó egyébként ennek a vezetéknek. Ez azért lehetne hidegebb, nem erre van méretezve, hogy ezen egy ampert húzzunk be foltokba ilyen nagyon-nagyon sokat, de a töltésvezérlő az tökéletes, ez a lényeg. És ha elhallgat, nagyon kellemes egyébként, hogy csendben marad. Tehát technikai szobába kell tenni. Feltöltődött az akunk, azt mondja a készülék, hogy 28 volton vagyunk per pillanat. Na, lássuk, hogy tényleg annyi. 28, 18, na hát határeset, maradjunk annyiba. Ha nagyon-nagyon precízek akarunk lenni, akkor viszont 1/10-del vegyük lejjebb egyébként a töltőfeszültséget, és akkor pont ott fog megállni a töltés, ahol szeretnénk. Természetesen ez most egy ilyen nagyon egyedi eset, ugyanis csak az akku van rákötve, semmilyen más fogyasztó nincs rajta. Ha lenne rajta még valami fogyasztó, akkor pont ott állna az meg, tehát bőséggel egyébként teljesíti a követelményeket. 12 voltos rendszerben folytatjuk, és hát rázavarunk egy pár kilowattot, hogy legyen. Jóan sokat nem fogunk rázavarni, de megnézzük rövid időre egyébként, hogy bírja, hogyha meghajtjuk úgy rendesen a dolgot. Esetünkben per pillanat pont 1200 watt körül lesz majd a dolog, szóval felkapcsolom a biztosítékomat. És ugye első körben azt kell csináljuk, hogy beállítsuk a töltésvezérlőt, ugyanis eddig 24 voltos rendszerbe volt konfigurálva. Ott is van a kis felkiáltó jelünk, hogy ugyan működik, de itt valami nincs rendben. Tehát azt csináljuk, hogy E8-as egyébként, ide jövök a Li felirathoz, hosszú entert nyomok, lítiumba maradunk, egyet lefele megyek, 12 voltos rendszer, enter, nincs kiegyenlítő feszültség, maximum feszültség 14 volt, ez teljesen jó nekünk, csepptöltés nincs, ugye, még egy enter, 13,2 a visszaindulás, maradjon is így, akkor azt mondom, el lehetne feljebb venni, de ez így nekünk teljesen oké. Hosszú entert nyomok, hogy kilépjek a menüből. És akkor innentől kezdve, ott is van, hogy megint nem tudja egyébként, hogy az akunk az mennyire van töltve, 80%-os egyébként csak. Hát én megnéztem BMS-ből, úgyhogy azért tudom ilyen pontosan. Na, akkor ide jövök, hogy PV 0 volt, 23 fokos a készülékünk. 98% és ennyi kilowattal töltjük. Itt meg ugye a feszültség és az amper. Adok napelemet. És akkor megnézzük, hogy mi történik. Ki van nullázva itt a mérőkénk is egyébként. Hát eléggé levert a munkapontok. 16 voltig? 70 voltról. Na ez megkeresi ám rendesen, nem gatyázik. Na de visszafelé engedte egyébként. 53 voltos munkapontunk van, 14,2 amper, és körülbelül majdnem 800 watt, amiben megyen. Hát 750 még csak egyelőre szépen csendben emelkedik.
50 amperrel töltődünk. Nézzük csak, hogy 0,6 kW-ot mond ő is egyébként. Itt azért már van veszteség. Tehát ha megnézed, hogy beküldünk 750 wattot bőséggel, már 760-at, és csak 0,7 megy ki, itt azért már látszik a konverziós veszteség, tehát elbír a töltésvezérlő a lefele konvertálással, de minél magasabb feszültséget küldöl be, és minél lejjebb kell konvertálni, annál rosszabb hatásfokkal fog dolgozni. Tehát az optimális itt egyébként egy ilyen 30 volt lenne, napelem oldalon konkrétan. Na nézzük, hogy mi történik akkor, hogyha én még adok neki egy kicsit. Plusz egy napelemet rápárhuzamosítottam, most ilyen 860 850 wattnál járunk nagyjából. Még a nap nem süt olyan szögből, hogy meghaladjuk a 1200 wattot, de amperben ki vagyunk rendesen hajtva. 54,6 amper. Hát ugye a 80%-os szabályt azt illene tartani minden körülmények között, itt ennél a típusnál is, tehát a 100 amperes töltésvezérlőt hajtanánk maximum 80-nal, úgy méreteznénk a napelem oldalt, itt meg a 80-at ugye kevesebben mindenféleképpen. Na de most én itt hagyom egy darabig, hadd melegedjenek kicsit, tehát üzemlangyosodjon be, és akkor megnézzük, hogy mennyire fognak itt melegedni a dolgok. Mondom, és itt vagyok mellette szigorúan, tehát nem engedem, hogy túlszaladjon a teljesítmény, viszont ezt már most látjuk, hogy közel sem dolgozik olyan jó hatásfokkal, ha túl nagy feszültséget tolunk be. Ezt azért mondom, mert nyilvánvalóan lesz, aki rögtön azt fogja mondani, hogy ott van a táblázata végén egyébként, ahol az van, hogy 48 voltos rendszerben mehet a 150 volt. Nem mehet, mert rossz hatásfokkal fog dolgozni. 48 voltos rendszerbe 72 volt felett legyünk mindenféleképpen munkaponton, üres járatban lehetünk valamivel magasabban, de ne 150 volton akar bezavarni, mert akkor nem jó hatásfokkal fog működni. Na szépen működünk itt már egy ideje, mivel nem akart úgy működni a rendszer, ahogy én azt elképzeltem. Éppen ezért tettem rá egy kis műterhelést. Na ne félj, ez égeti a villanyt. Ne aggódjál. Ez a 67 fok, ez már nem természetes egyébként itt. De alapvetően a töltésvezérlőnek a hűtése mondhatni nagyon-nagyon kifinomult, zajos, de cserébe viszont nagyon-nagyon hatékony. Tehát jó dolog ez, hogy tiszta fém az egész. Azt az egyet el lehet mondani, és azért így most is hát közelítjük gyakorlatilag a 100%-os kihajtást. Itt-ott 1200 watt feletti is bejön. 79 amper környéke, 78, tehát még csak a 80%-os szabályt se tartom, és minden probléma nélkül 36 fokkal megúszza. 37-tel. Azt lehet mondani, hogy a cucc jó. Zajos, de jó. Összességében a töltésvezérlő az nagyon-nagyon jól kezelte itt a dolgokat. Egy nagy hátránya van neki, méghozzá az, hogy borzalmasan hangos. Szinte már vetekedik egy inverternek a hangjával, viszont cserébe nagyon jól hűti magát, tehát tényleg ez a 37-38 fok, ez nem mondható melegnek egyáltalán. Megfelelő csatlakozókat találtam alatta, könnyű beállítani végül is, hát én szerintem legalábbis semmi bonyolult nincs benne. Példának ezt a napelemet vettem, amit a télen teszteltem egyébként, ő egy 420 wattos bifaciál napelem, ami itt most nekünk lényeg, a VMP, tehát a munkaponti feszültség, 31,85 volt 32-re kerekítettem, és az IMP 13,19 amper, itt 13 amperre kerekítettem megint csak, hogy ez az áram nagyjából így helyek közzel jó lesz nekünk ahhoz, hogy számolgassunk egy kicsit. Megadták nekünk, hogy 12 voltos rendszer esetén 1200 napelemet ajánlott rákötni maximum, 20 és 150 volt között legyen ugye a munkaponti feszültség, 2400 wattot lehet 24 volton rákötni, viszont itt már legalább 37 voltos munkapontunk legyen, 150 volt a maximum természetesen, 4800 watt napelemet javasolt, 48 voltos rendszer esetén legalább 72 voltos feszültségünk legyen munkaponton, tehát ebből már akkor tudunk egyet kalkulálni, hogy a 420 wattos napelemből mit lehetne biztonságosan rákötni erre a töltésvezérlőre. A 12 voltos rendszer esetén ugye, mivel a 20 voltot
meg akarjuk egy kicsit haladni, éppen ezért egy darab napelemmel már működőképes lesz, azonban kettőt is köthetünk párhuzamosan, és még csak 832 wattnál járunk. Ha már 3-at kötünk párhuzamosan, akkor már 1248 wattnál járunk, ami egy picit több, mint amit a specifikációban ajánlanak, de alapvetően, hogyha mondjuk ezek a napelemek, mivel párhuzamosan vannak kötve, egy kicsit mondjuk 2 darab déli, meg egy kicsit nyugatiabb tájolású, akkor már biztonságosan ráköthető a 3P is 12 voltos rendszer esetén. 24 voltos rendszer esetén egy picivel már másabb, árnyaltabb a helyzet, ugyanis legalább 37 voltos feszültségre van szükségünk, tehát ha 2 sorba kötünk belőle, akkor 64 voltunk lesz, ami teljesen oké még erre a feladatra, tehát 2S az mehet, és mehet a 2P, tehát 2 darab sorba, még 2 darab sorba, és ezek párhuzamosan konkrétan, tehát 64 volt, és 26 amper az, ami a tetőről le fog jönni be a töltésvezérlőbe. Hát ide már azért egy minimum 10-es vezetéket kell alkalmazni, ugyanis hát ezek az amperek le kell valahogy jöjjenek úgy veszteségmentesen, akkor egy ilyen körülbelül 1600 wattot fogunk ugye bekötni a rendszerbe. Többet én nem javaslok, hogy rákössünk erre a változatra. 48 voltos rendszer esetén, ott pedig lenne már azt mondja, hogy legalább 72 volt legyen a munkapontunk. A 2 darab nem fogja kiadni ezt a munkapontot, tehát 3 darabot kell sorba kössünk, és 3P lehet. Itt már elég nagy áramok jönnek be egyébként, ugyanis 3x13 amperünk jön le, ami hát elég komoly azért már 39 ampert behozni, oda már legalább egy 16-os vezetéket kell minimum betenni, hogy ott ténylegesen veszteségmentesen bejöjjön nekünk ez a teljesítmény. Egy ilyen körülbelül 3,7 kW-ról beszélünk, 3700 wattról. Ugye ezek névleges értékek. Amit itt még fontosnak tartok megjegyezni, az az, hogy ha például 450, vagy 460, vagy 480 wattos napelemünk van, ezek a értékek akkor is megállják a helyüket. A 3P akkor már nem a 460 watttal, de itt már viszont tökéletesen megállják, ugyanis attól függetlenül, hogy egy picivel nagyobb teljesítményű napelemünk van, ugyanúgy tartható a 2S 2P, 48 voltnál meg a 3S 3P. Köszönöm szépen a Lacinak, hogy elhozta ezt a töltésvezérlőt, és erre is vethettünk egy pillantást, ugyanis valóban nagyon érdekes, tehát nagyon egyszerű beállítani, egy egész robusztus kis, egyszerű készülék, így lehet mondani. Hát megfelelő kábelkeresztmetszeteket az használjunk mindenféleképpen, tehát ide a 10-es kábel az a foltokba akár elég, foltokba gyenge, kimeneti oldalra a 10-es az már nem elég, oda már nagyobbat kell tenni, sokkal nagyobbat, ugyanis akár 80 amperről is beszélhetünk, hűtésügyileg meg nem lesz vele probléma. Na, én azt mondom, hogy erre a videóra ennyit, a következő videóig is, na csá! Mindig állandó jelleggel csak is ott tud összetömörülni egy Magyarország forma felleg, ahol éppen a nap süt. Miért nem tud ott lenni az a felleg? És úgy menni arra fele, hogy a napot ne is érintse. És az a vicces benne, ha hiszed, ha nem, hogy ez, amire lemegyen, akkorára ezek utol fogják érni, és pont ott lesz felleges. Ez a kemény gyakorlatilag.